Szett megszólal 34. A látszat néha mindig csal. Színház az egész világ. Kedveseim, ti mind a világ legnagyobb színészei vagytok. Ha tudjátok, ha nem, akkor is. Mindannyian istenien játszátok az általatok oly tökéletesen kigondolt és megrendezett szerepet. Ez egy olyan műfaj, ahol csak és kizárólag tökéletesek a jelmezek és a szerepek. Akkor is, ha a látszat néha mást mutat. Tökéletesek vagytok mind, még ha nem is így érzitek magatokat. Isteni alakítások vagytok. Teremtő eszközötök a gondolat, melyből ti magatok is alkottatok. Isteni gondolat vagytok, és szó szerint mindent tudtok. Bármit akartok, létre hívjátok. Teremtő erőtök végtelen és határtalan, örök, érvényű és korlátlan. Ez a színház világ mindig van, bár úgy tűnik, hogy amikor legördül a függöny, elsötétül minden, mint hiába sok-sok küzdelem. De épp csak annyi történik, hogy a színészek kifújják magukat kicsit, összeölelkeznek, hiszen nagyon szeretik egymást mind, egytől egyig. A színfalak mögött, az öltözőben nincs szerep, nincs ellenség, nincs gonosz, nincs bűn és nincs gyilkos. A játékíze minden, azt hiszem, jelmezt, lemos. S minden színész azon gondolkodik, legközelebb kire és milyen szerepet oszt. Ki legyen a jó barát, vagy épp a bajkeverő fő kolompos, aki mást se csinál, csak egyfolytában töri a borsot. És ha már mindenkinek jó sok bosszúságot okozott, leveszi jelmezét és hálásan megköszöni eme szerep lehetőségét. Nem megy sehova, hiszen nincs is menni hova. Mindenhol ott van az élet színpada. A gondolat, mely mindezt az isteni színjátékot létrehozta. Szett megszólal 35. A látszat néha mindig csal. A vég kezdete, vagy a kezdet vége? Kedveseim, legyünk őszinték magunkhoz. Sokan szenvedtek mostanság. Finoman szólva nem érzitek jól magatokat a bőrötökben. Úgy vagytok vele, hogy ha valamikor, akkor biztosan most jön el a világ vége. A régi dolgok már nem működnek. Az újak meg még úgyse. Nem jó úgyse. Nem jó úgyse. Nem jó sehogy se. A döcögő szekérnek is hullik ki a kereke. De eddig volt szekér. Ezután még az se. A színházban csak drámát játszanak. És még ez a jobbik eset, mert a moziban meg csak horrorfilmet vetítenek. Ráadásul sírni csak a győztesnek szabad. Keresitek, de nem találjátok a kivezető utat. Pedig ott van az. Csak jól eldugtátok magatoknak. Mert bizony, ha a régi helyén új templomot akarsz építeni, a régit előbb le kell rombolni. Ezért nem érdemes a múlt dolgaiba kapaszkodni, mert addig nem tudod az újat megtapasztalni. Tele van a bili, nagyon ki kéne már önteni. Vagy mondjuk úgy, ideje tiszta vizet önteni a pohárba, mert a kozmikus maszkabát csúnyán átment drámába. Úgy tűnik elfeküdt az anyaggápád gondolattudománya. Régi világ vége, vagy világ vége? Egy szép új világ kezdete tényleg ilyen döcögősre sikeredne, hogy tényleg egyre mélyebbre mentek a gödörbe? Nos, kedves Isten emberek, az illúzió fogságából kivezető utat e sorozat keretében megadtuk nektek. Elmondtuk, hogy merre menjetek, miközben végigfogjuk a kezeteket. Hogy legyetek tudatosak arra, hogy micsoda átalakulás zajlik most bennetek, még ha nem is így érzitek. Ahogy emelkedtek, törnek elő belőletek párhuzamos valóságaitokba rejtett korlátozó hiedelmeitek. Nincs már hova tovább terheket cipelnetek. Ezért, ha önként a folyamatot nem segítitek, távoznak másképp. Ez bizony fájó lehet nektek.
Ezek értetek történő események, melyek bármi hihetetlen, de rendben zajló, tervezett történések. Sosem véletlenek, mert ilyenek ugyebár nem léteznek. Része vagytok egy nagy kozmikus egésznek, mely ugyanakkor a részetek. Lassan vége a kezdetnek. Egyre többen ébredtek, és lesztek tudatos részei az egésznek. Emellett azt mondjuk, az illúzióból kijönni egy pillanat alatt lehetséges, de nem érdemes. Teremtő erőtöket visszaszerezni, higgyétek el, élmény lesz. Amíg olvasod vagy hallod e szöveget, közben mi segítjük a történéseidet. Ha megengeded, barátilag fogjuk a kezedet. Főképp akkor, ha utad épp a mosdóba vezet, hogy így módon is engedd el feleslegessé vált hiedelmeidet. Aztán így el egy pohár vizet, és kérd meg isteni én edet. Nyilvánuljon meg általad, mert már nagyon megérdemled. Szett megszólal 36. A látszat néha mindig csal. Végül, de nem utolsó sorban. Kedveseim, az illúziók szárnyán történő lovaglásunk ezennel véget ér. A történetnek persze nincs vége, hiszen annak úgy nincs vége, ahogy kezdetesen volt soha. A színház megy tovább, a színészek tapasztalnak, fejlődnek, alakulnak. Ezután is mindenki a maga szintjét tanulja. Amiben hisz, azt tapasztalja. Ilyen ez a földi iskola, és az egyik fő alapszabálya. Valljuk be, igazán nincs agyon bonyolítva. Egyszerű, világos, tiszta. A kozmikus maszkabában minden a tetszésedre van bízva. Ez a föld a szabad akarat bolygója. Nincs külső erő, mely az Isten emberek hatalmát bármiben is korlátozza. Kivéve azt az esetet, amikor az ember hatalmát önként átruházza. Azaz, azt hiszem, jelmezzel a vant lekorlátozza. Ha, és már készen is van a móka. Ha nem tetszik a bulit, egyszerűen kiboríthatod a bilit, és hogy minőségibb tartalommal újra legyen töltve, mi tovább segítünk nektek, mert bőven van még muníciónk a következő időkre.